Csak délután, esetleg tudok kimenni. Mikor végeztem, reggel ne dolgoztam. Inkább az, mint azt, nem? Hallod, mi mese? Az egy ládi, nem? Nem, még kötön. De egy láda szálló. Jó van, elég van ágyban. Még egyet teszek. Frissibb amúl a többit. Várjál egy kicsit. Ja? Állada. Jó, van kicsit menjen, nem tudom. Látjunk, Zoli? Vigyázzatok, srácok! Ajaj, már is húzták a tíkot. De vad libák.